ti vagyok, és amint láthattátok, ezeket fogjuk kipróbálni, illetve tesztelni ezzel a kamera segítségével. Gyorsan elején ilyen alapvető dolgokat elmondok a kameráról. Nekem már egy ideje megvan ez a kamera, nekem bevált. Most rendeltem hozzá egy pár kiegészítőt, ezt fogom most bemutatni. Kezdjük. Szóval az első termék, ez nem lesz más, mint egy ilyen sárga, könnyen észrevehető műanyag ilyen rúd, ami egyrészt arra szolgál, hogy jól meg lehet fogni, és fő részben pedig arra, hogy ha ezt rárakjuk, és ezt így rácsavarjuk, akkor könnyebben szinte biztos, hogy fennmarad a vízen, és nem fog elveszni. Jöjjön a következő. A következő termékünk az egy ilyen szinte akárhova felrakható tappancsos ilyen állványféleség. Annyi a lényege, hogy fel kell rakni valahova, lehetőleg üvegre, és akkor ezt rá kell nyomni, és akkor minden tuti. És ha becsavartuk, akkor itt tudjuk letapasztani. Itt, hogyha letapasztottuk, akkor tudjuk fel, illetve lemozgatni, és illetve még jobbra, még balra. Szóval a következő termékről igazából nem kell sokat mutatni, ezt rá lehet rakni. Becsavarjuk, ezt pedig így szépen fel lehet rakni a fejre, és tághatárok közt itt oldalt meg felül lehet állítgatni. Szóval hát igazából erről sincsen nagyon mit mesélni. Egyszerűen annyi, hogy ide felcsippentjük, és lehet is menni. Igazából ennek annyi a lényege, hogy ide a melledre rá tudod rakni, és akkor nem tud szinte leesni, meg nem zavar a fejedben lévő mozgásba. Szóval a következő dolog az, hát nem mondom, hogy nélkülözhetetlen, de azért néha jól tud jönni. Ez igazából azt tudja, hogy van egy ilyen karpánt, amit rá tudsz rakni a kezedre, tépőzárral, de ebben szerintem az a jó, hogy nem a karodra tudod rárakni, hanem szinte akárhova. Szóval a következő az igazából egy hagyományos selfie bot, ami még a csomagban volt. Na és hát van hozzá még mindenféle ilyen kis kacat, egy csomó minden, és még van ez a táska. Szóval végül, de nem utolsó sorban itt van az állvány, amivel igazából az egészet felvettem. Ez is hasznos, szóval minden rendben volt vele. Szóval ha tetszett a videó, akkor nyomjatok rá egy lájkot, és iratkozzatok fel, találkozunk legközelebb, sziasztok!